Egy igaz testvér mindig ott lesz mellettem. Egy igaz testvér mindig fogja két kezed. Egy igaz testvér a bajban is a testvéred marad. Szegénységben, gazdagságban, örömben és nagy bánatban mindörökké testvéred marad. Egy igaz testvér aranyat ér, mindig veled van a bajban. Szavak nélkül érti, ami fáj. Sajnos ritka már, hogy őszinte egy ember. Kifordult ez a hamis, rossz világ. Figyelj! De tudod, én hálát adok Istennek az égben. Nekem itt megadott testvéreken megállott szívvel. Nem számít, hogy reggel van vagy éppen éjszaka. Mulatás vagy szükségem van egy pár jó szóra. Nem engedjük egymást.